Elég volt a levelezgetésből, elég volt az ügyvédezésből. Világos, világos, nem meglátjuk. Miből volt elég? Várjuk a rendőröket. Na, várjuk őket. Jó. Tudjad, ne állj meg, hallod, mi van? Lehet. Éjszaka be tudom. Jó napot! Jó napot! Melyikük a Kollár Ferenc? Én! Jöjjön már az úr, beszéljünk már négy szem közt egy pár szót. Van egy megbízási szerződésünk, ugye a felek között van egy birtokvita. Én most abban nem tudok igazságot. Igen, ennek a koordinálására, ami nagyon fontos, ugye úr kért egy birtokvédelmet, ezt a jegyző úr elutasította, mégpedig arra való hivatkozással, hogy elbirtoklás nem történhet, mégpedig azért nem történhet, mert nem jegyezték be a tulajdonlapra, és a területet részben nem lehet elbirtokolni. Most ugye Kollártól felépíti a saját kerítését. Amit mi itt most csinálunk, az a jogos önhatalomnak egy tipikus példája. Ami azt jelenti, hogy ott már megvan a kerítés, ott már elzárt a Kollártól a birtokától. Itt még most épül, éjszaka építi, gyorsan építi, hogy ne tudjon a megbízónk reagálni. Ugye a törvény kimondja, hogy a jogos önhatalmat abban az esetben lehet gyakorolni, hogyha az egyéb birtokvédelmi intézkedésekkel járó időveszteség megakadályozná a birtokvédelmet. Azért, hogy ne tudja ezt a kerítés építést befejezni, és a megbízónkat elzárni a birtokától, mi ezt most itt megakadályozunk és felépítjük a saját kerítésünket. És felteszek az elbirtoklás, akkor lenne, hogyha egy x évig ezt ő használná, nem? Igen, az működik? Egy feltétele 15 évig, hogyha használta volna. Ugye a jegyző világosan leírta, nagyon jó, mert nem az egyik vagy a másik ügyvéd írta le, hanem a jegyző. Itt van a példa. Tehát az elbirtoklás nem következhet be részben. Itt van. Ennek oka lehet a PTK régi és új szabályozása e tekintetben megegyező azon elbirtoklási tilalmi rendelkezés, amely szerint amennyiben a földnek csak egy részére állnak fenn az elbirtoklás feltételei, mert ugye egy részét használja, és a föld nem osztható meg, elbirtoklás nem történhet. Amennyiben az ingatlant elbirtokolták, ez a másik kritérium, ami nem teljesül, ám nem jegyezték be az ennek eredményeként keletkezett tulajdonjogot az ingatlan nyilvántartásba, tulajdonjogára az elbirtokló nem hivatkozhat olyan személyekkel szemben, aki az ingatlan nyilvántartás adataiban bízva ellenérték fejében tulajdon szerzett. Ez történik akkor, ha a dolog volt tulajdonosa eladja az elbirtoklás folytán más tulajdonába került földterületet másnak, aki nem tud az elbirtoklásról, és az ingatlan tulajdoni lapjában foglaltak alapján joggal azt hiszi, hogy az eladó a tulajdonos. Magyarán mondva, ha most jól értem, Kollár úr idejét, megvette ezt a területet, őnek nincs tudomása elbirtoklásról. Így van, itt van, címzetes főjegyző, Szolnok, Kossuth utca, Kossuth tér kereszt. Utólag Bekaristól tudjam az ezért, hát hol van ilyen, azért mert őnek az ügyvédje, földhivatalosul, még a másik nem hülye. Én itt vettem neki meg a mezsém, itt van 5,4 hektár, engem nem érdekel, hogy ők mit csináltak. 10 év alatt. És akkor itt most melyik a másik úri, itt ez az egész a másik úri, és hogy nem, ez itt ott 6 tulajdonos élve. Enyém itt ez az egész, 5,4 hektár. Ez egy major. Volt az ott a Ikán gazdaságnak valamikor kertészete, én itt születtem 53-ban, abban a tanyában, itt is lakom. És ugye én ezt megvettem a Piroskai ZRT-től 30 millióért. Kifizettem, de van. Már az adó is fizetve, és március óta ugye megtudta, hogy én kibéreltem, megvettem, azóta csak ezt csinálja. Maga ellen van folyamatosan. Azóta, de nem bőlök mi sem, mert oda mentem a kamerát, oda basztam, ne kamerázom, az is jogtal. De még én hozzám jöttek őtrendőr, fegyvervizsga, megakulva, hogy fegyverem nincsen, van gumikuska. Na mindegy, hosszú. Befejeztem. Így döntöttem. De már én régebben akartam, de vártam, hogy legyen valami. De ennek az embernek nem, hogy megjön, az elmegy. Ez is fényképpen, hogy milyen jó hozta ide. 6 birtokot, bankvital van rajta. Milyen jó hozta ide. Szegény szomszéd. Mostanját megfolytogatta.
Ezekben már nem megyünk bele. Jó, csak mondom, ez is az, ezt is el kell vitetnem bele. Uh-huh. Úgyhogy ha most nem, én fogom a dúlra minden le. Hát én nem mondom, hogy csak használja jogosan. Aha. Ezt is jobban építettek. Nincs neki engedély. Itt ő végig birtokoskodott a gazdaság által, a kommunisták által. Ennyi. Mindjárt húzzuk ki. Köszönjük. Minden jót. Húzzuk a gót és kifelé, gyerünk, haladjunk. Munkálatoknak a vezető az kicsoda? Én vagyok. Akkor mondja már el, mi történik, legyen kedves. Hogy mi történik. Ugye? Az igazolványokat hagyd kérdem meg, az melyik az a rész? Melyikről beszélünk? Ez itt végig így. Tehát ugye ki lehet méretve, a földmérő ki... Már nem tudok kettőre koncentrálni, tehát így ahogy vagyunk, az a kerítés. Az a kerítés. Úgy ahogy az a határ. Így van. És meddig? Jó, úgy ott végig. Ugye? Tehát ugyanígy kéne a többi kerítésnek is jönni, az egy ember ott meghagyta a kerítését. Igen. Ezek az emberek úgy gondolták, hogy valamiféle honfoglalást fognak itt most akkor megvalósítani, és kibővítették a területükön a kerítést. Köszönöm. Ön is legyen már itt, mert... Csak maradjon itt, elmondom én itt is, csak nem akarom kétszer mondani. Jó? Na, akkor mondanám, mi történik, jó? Tehát nyilván az, ami az előző esetben történt, hogy én a munkálatok befejezésére nem adhatok utasítást. Ezt tudomásul kell önöknek venni sajnos, akár tetszik vagy nem tetszik. Én nem állíthatom a munka végén. A jogi témákat meg majd megbeszélik az ügyvédjükkel. Akkor az úrnevelőbb elmondta, hogy mindenki tartós védel a portáján, ugye? A portál azon felül lett. Jó, akkor köszönjük. Viszont még ma... Magánterületről van és szó. És a provokáció mindkét fél részéről úgy gondolom, hogy nem elfogadott. Akkor még ma azt a kerítést legyenek szívesek, Feri, csinálni egyet, hogy a csináljuk, saját... Csináljuk, ma. Csináljuk, csak nem ma engedjük. Legyen befejezve. Melyiket? Vét, hát, hogy nem lesz visszafoglalás, úgy látom. Itten. Mi ott a? Neked mind fejjelen elmondok mindent, hogy mi folyik itt len. Fekete a város, ami süt minden, hol vagy? Most Isten, fekete a pénz, kamu itt minden. Hát, mi folyik itt lent, feketén fejjel.